Nos, tehát köszönöm a türelmet. A következő órában ugye, az a tervünk, hogyha minden igaz, hogy Kékes Rékával, aki szomatikus szexológus és szexoktató, beszélgessünk a könyvéről, illetve a könyvének a tartalmáról, amely könyv az Orgazmus művészete, gyönyörtudatosság és szexuális önismeret címet, illetve alcímet viseli. És hát majd igyekezni fogok érdekesen kérdezni a témában. Azt hiszem, hogy ez egy olyan téma, ami hát önértékén vagy önmaga jogán is elég érdekes. Kezdjük talán azzal, hogy miért érezted fontosnak, hogy az orgazmusra vonatkozó tanaidat könyvbe foglald. Szerintem pontosan ti is tudjátok, biztos, hogy ti is azt érzitek, hogy az életeteknek ez egy fontos területe, nem beszélve arról, hogy szerintem rengeteg tabu és olyan tévhit van, ami terjeng, ami kering az életünkben és szűrődik be a szexualitásunkban, hogy szerintem itt nincs olyan ember, aki ne tapasztalta volna azt meg, hogy nem működik, van olyan pillanat, amikor nem tud ráhangolódni, és azt gondolom, hogy ez egy nagyon fontos terület, hogy ezt rendbe rakjuk, hogy egy picit rálássunk arra, hogy mit jelent valójában kapcsolódni a testünkkel, a testtudatosságunkkal, és hogy hogyan tudunk valójában kapcsolódni a gyönyörünkkel. Te úgy fogalmazol, hogy az orgazmus az élet kiteljesítésének a lehetősége. Tehát te az orgazmust egy ösvénynek tekinted önmagunkhoz. Az emberek általában célt látnak az orgazmusban, és nem ösvényt. Nem az orgazmus által akarnak eljutni valahova, hanem valami által akarnak eljutni az orgazmushoz. Mi itt a nézőpontbeli döntő különbség, ami az egyszeri ember orgazmushoz fűződő viszonyát az orgazmusnak a magasabb érvényétől, vagy élettani, vagy életrendi funkciójától megkülönbözteti a te szemléletedben? Igen, talán egy picit mélyebbről indulnék, vagy egy picit azt közelíteném meg, hogy ugye mindenki ugye az orgazmusra törekszik, ugye ez is egy nagyon erőteljes kollektív tévhit, hogy az orgazmus az ott a nemi szervedben egy pár másodpercre felrobbanó kéérzet vagy gyönyörérzet, ami talán kiterjedhet a testedre. De valójában mi van akkor, hogy egy pici párhuzamot vonunk az élet és az orgazmus között, és elkezdjük azt megvizsgálni, hogy mi van akkor, hogyha maga az orgazmus az nem csak a nemi szervedben létrejövő gyönyörállapot, hanem lehet, hogy az egész testedben létrejövő gyönyör, ami talán lehet, hogy az életvágyhoz is kapcsolódik. Mi van akkor, hogyha nagyon mélyen, hogyha belegondolsz abba, hogy amiért megszülettél, az talán az, hogy egy olyan orgazmikus jelenlétet tudjál megvalósítani, ami nem feltétlenül arról szól, hogy minden nap beugorj az ágyba, és 5-6-szor annak áldoz a szexoltárán, hogy megélj egy orgazmust, hanem mi van akkor, hogyha az egész életünk arról szól, hogy egy kicsit tovább lépjünk a túlélésen, a túlélési nézőpontjainkon, a védelmi mechanizmusainkon, és elkezdjük egy kicsit kiterjedtebben látni azt, hogy mi is lehet az életnek a célja. Tudom, hogy ez most nagyon-nagyon messzire megy, és hogy rögtön belecsapok itt abba, hogy már rögtön azt kérdezem tőletek, hogy szerintetek mi az életeteknek az értelme, vagy miért vagytok itt a Földön, de azt gondolom, hogy enélkül nincs értelme élni, hogyha ezt nem tesszük fel, ezt a kérdést magunknak. Szóval azt gondolom, hogy örököltünk az állatok által, hiszen mi is ugye főemlősök vagyunk, örököltünk egyfajta memóriát vagy tudatot, ami a genetikánkon, a tanulási, a transzgenerációs nézőpontjainkon keresztül beszűrődik, és ami általában arról szól, hogy hogyan lehet túlélni az életet. De ugye Osho is azt kérdezte, hogy mi van akkor, hogyha arra tekintünk, hogy nem azt figyeljük meg, hogy mi van az élet után, és nem arról diskurálunk, hanem sokkal inkább azt a kérdést tesszük föl, hogy éltél-e a halálod előtt?
Mi van akkor, hogyha az orgazmus egy olyan gyönyörállapot, ami mögött az életnek az energiája van, ami minden zsigereden, minden sejteden keresztül beszűrődik a véredbe, a létedbe, a tudatodba, és ez egy esély vagy egy lehetőség arra, hogy kilépj a túlélésből, és egy másik féle, azt mondanám, hogy az intimitásnak vagy a gyönyörnek a létállapotába kerülj, ami arról szól, hogy ünnepeld az életet. Tehát arról van szó, hogy az orgazmusok után meg között is kerülj másfajta tudatállapotba? Változzon meg körülötted egy kicsit a világ, vagy változzon meg a te helyed a világban azáltal, hogy az orgazmus elérhetőbb a számodra, vagy többféle, vagy szofisztikáltabb módon éled meg, vagy sokféle orgazmust tudsz megélni, vagy hogy ezekhez az orgazmusokhoz valahogy közelebb élsz, vagy közelebb, vagy nagyobb intenzitással éled át, és akkor ezáltal megváltozik az életednek úgy általában a minősége? Igen, talán nem azt mondanám, hogy ez egy tudatmódosult állapot, de ugye tudjuk, hogy alapvetően hormonálisan, hogyha jól érezzük magunkat, vagy olyan dolgokat teszünk az életünkbe, ami számunkra gyönyörteli, ami játékos, intenzív, ami által vibrálóvá válik a tested, akkor azáltal ugye a tudatod is elkezd tágulni, és elkezd kiterjedni. És most itt megint nem akarok nagyon spiri lenni, de ugye sokszor mondják azt, hogy spiri vagyok, de mi van akkor, hogyha egy picit most más nézőpontból közelítjük meg, akár most nem akarom behozni itt a kvantumfizikát, de mégis behozom, hiszen ugye pont erről szól, hogy mi van, hogyha minden összefügg, és hogy nem csak egy test vagyunk, nem csak egy testmassza vagyunk, hanem azon belül egy olyan lélek vagyunk, ami nem csak érzelmekkel van átítatva, hanem vibrálással, energiával, energiahullámokkal, és hogy ehhez maga a szex, az egy olyan út, amin keresztül azt mondanám, hogy megteheted az első lépéseket, hogy ezt a gyönyörállapotot elkezd kiterjeszteni. A pinádból, a farkadból elkezd kilépni, hiszen ugye oda száműztük az életet, olyan, mint hogyha csak amikor ünnepelni szeretnénk, vagy amikor bizonyítani szeretnénk, vagy a kapcsolatot akarjuk megerősíteni, akkor oda belépünk ebbe a templomba. De mi van akkor, hogyha az egész életünk igazából egy öröm, ünneplés, egy olyan rítus, amit végig percről percre, pillanatról pillanatra tudsz tudatosan megélni? Az orgazmus közös átélése az elmélyíti, erről több ízben is szót ejtesz a könyvben, elmélyíti az intimitást a partnerek közt. Tehát az orgazmus tulajdonképpen egy lehetőség, hogy közelebb kerüljünk egymáshoz, meg hogy közelebb kerüljünk önmagunkhoz. És ilyen értelemben az orgazmus nem önmagában cél, hanem valamilyen módon egy olyan kapocs, ami megnyílhat az emberek között. És hogy akkor itt ez azt jelenti, hogy a szexuális örömérzettel az embernek az érzelmi rendszere, idegrendszere és pszichéje kapcsolatban áll. És hogy akkor ennek a csatornának, ennek mi a struktúrája? Ebbe be tudnál minket avatni? Igen, alapvetően a tanítványaimnak is nap mint nap elmondom, hogy mindig tekintsetek úgy az életre, hogy itt két választásotok van. Ugye a piros meg a kék pirula, ami azt jelenti, hogy lehetsz egy állati működésben, tehát követheted az életet, hogy az életnek a része vagy, megkapod az örökségedet, amit örökölsz a szüleiden keresztül, évmilliárdoknak az örökségét, a tudását magadhoz veszed, de ez nem a te teremtésed. Te a teremtésnek a része vagy, és lefuttatod azt az 1.0-ás programot, ami azt jelenti, hogy szaporodsz, és továbbadod az életet valakinek, jobb esetben. De itt arról beszélek, hogy mi van akkor, hogyha kilépünk ebből a másodlagos túlélési funkcióból, és nem úgy tekintünk az életre, mint egy 1.0-ás eseményre, amit így elkavírnyálunk, és akkor valahogy eljutunk valahova, és túléljük a halálig, aztán végül ugye nem menekülhetünk az elől, hanem mi van akkor, hogyha egy potenciálra vagy lehetőségre tekintünk, és azt mondjuk, hogy maga az orgazmus, vagy maga a gyönyör, az be tud lépni egy sokkal magasabb, vagy azt mondom, egy sokkal kiterjedtebb megközelítésbe, és nem a túlélésből közelítem meg ezeket az állapotokat, hanem sokkal inkább az intimitásból. Hiszen nagyon gyakran biztos, hogy ti is tapasztaltátok, hogy ott vagytok egy kapcsolódásban, megtörténik az orgazmus, és utána már nem akartok a másiknak emlékezni a nevére.
vagy inkább elszívtok egy cigit, hogy ne kelljen megkérdezni a nevét, vagy azt, hogy egyáltalán, hogy érezte magát. Mert hogy bekapcsol az a túlélési funkció, hogy kinyíltam, mert rákényszerített a testem, a hormonjaim, a véremnek a bizsergése arra, hogy ezt megtegyem, de utána visszazárok, mert azt érzem, hogy nem érzem magam biztonságban. Ugye ott van a sejtjeinkben minden olyan múltbeli dolog, amikor minden hüllő a madaraknak, ugye tudjuk, hogy amikor a magzat fejlődik, akkor átmegy ezeken az állapotokon, végig emlékezik arra, hogy milyen fejlődési vagy evolúciós vonalon ment végig. És hogy ha elakadunk itt, akkor azt mondom, hogy akkor lefuttatjuk ezt az állati működésünket, de valójában nem tudunk oda belépni, hogy valóban kapcsolatot teremtsünk másokkal. Csak egymás mellett megéljük az orgazmust, de nem együtt. És nem egymásért, és nem azért, hogy közösen teremtsünk valami újat. Nem győztelek meg. Az ember, gondolkodom azon, amit mondtál, az ember az rendelkezik bizonyos állatias ösztönökkel, igen, ez a szexuális vágy, és a jelenkorban az emberi kapcsolataink jelen állapotában a Tinder, meg az egyéb randivonalak, azok eléggé sokrétű infrastruktúrát biztosítanak arra, hogy a magunk testi igényeit kiéljük. De ilyenkor félre kell állítani az embert. Tehát félre kell rakni az embert, mert most az állat kielégülni óhajt. És akkor ezek a partnerek, ezek rövid úton elfogyasztják egymást, mint a szupermarketben a termékeket, és aztán amikor lezajlott az orgazmus, vagy kielégültek, vagy inkább úgy mondom, hogy a férfi, akkor így támad egy hatalmas űr. Mert az állatias ösztöneikhez nem ért fel az emberi kapcsolatuk. És akkor ott az ember olyankor magányosabb tud lenni, mintha meg se nyitotta volna a Tindert aznap. Tehát ott az ember nagyon elmagányosodik, mert abban van valami, és ott meg is undorodik egy kicsit magától. Mert ott abban van valami méltatlan. Hogy az ember önmagában az állatot, meg az emberi lényt, azt szétválasztja és külön választja, holott ezeknek úgymond szinkronban kéne lenniük. Tehát, hogy úgymond ha az ösztönvilágom nincsen szinkronban a pszichémmel, akkor valójában az emberi részemet legyalázom egy állati nívóra, mert azt az embert nem tudom közben kiküldeni, az ember ott van akkor is, és részt vesz abban, ami amúgy úgy neki pszichésen nem kéne. Nem lenne pszichésen szüksége erre, hanem csak a testének. És hogy akkor, és hogy minden, de minthogyha az egész kultúránk ebben ezeknek a testi igényeknek a kielégítésében nagyon előre szaladt volna, és az ahhoz való lelki felnövekvésben, vagy lelki, érzelmi, pszichés hozzáérésben, abban meg, minthogyha lemaradt volna. És itt tátong egy hatalmas, elidegenítő űr, amit az ember valami, nem tudom, small talkkal, vagy cigarettával próbál kitölteni, de hogy ebben van valami szégyenteljes, és olyankor az ember tényleg úgy érzi, hogy kicsit mocskos lett. És akkor persze le lehet zuhanyozni. De hogy ehhez nem juttat közelebb az orgazmus. Én legalábbis nem tehát ez itt egyszerűen arról van szó, hogy nincs türelm, mintha nem lenne türelmünk bevárni a pszichés szinkront, vagy a pszichének meg a testnek a szinkronját, mert a szexuális igényeink, vagy az ösztönénünk késztetése az sürgetőbb, meg agresszívabb, és ki kell élni, és talán azért is, mert a kultúránk arra szólít, hogy éld ki most, holnap talán már halott leszel.
De hogy minden esetre ez már nem olyasmi, amit egy könyvből meg lehet tanulni, vagy ami a saját magunk ismerete, úgymond a orgazmusunk, a saját testünk megismerése nyomán megoldódhat. Hanem ehhez én legalábbis úgy érzem, hogy kéne valamiféle lelki érzelmi érés, vagy valamiféle elmélyülés, vagy valamiféle spirituális ráébredés. De hogy ezt honnan, ez minden esetre igazán nem technikai kérdés, nem olyasmi, ami ilyen módon tanulható. Vagy igen? Nagyon izgalmas kérdéseket vetsz föl, és azt gondolom, hogy igen. Tehát, hogy nekem is pont ez a tapasztalatom, hogy igen, nem lehet egy könyvből megtanulni technikákon keresztül, de meg lehet tanulni azokat a technikákat, amiken keresztül meg lehet tanulni és el lehet sajátítani azokat az állapotokat, amin keresztül tudunk kapcsolódni a gyönyörhöz. És hogy abban nagyon igazad van, hogy ugye, hogy ezt is annyira leszorítottuk és ledegradáltuk, hogy az orgazmust arra értjük, ami szexuálisan egy pár másodpercig tartó dolog. De pont ezért beszélek arról, hogy mi van, hogy egy picit kitágítjuk a megközelítésünket, és azt mondjuk, hogy maga az orgazmus az nem 5 másodpercig tart. Mi van akkor, hogyha egy masszást nem 2 percen keresztül kapsz, hanem mondjuk 2 órán keresztül, vagy 8 órán keresztül? Az milyen tudatállapot változással jár? Tehát, hogy én pont arra utalok, hogy abban teljesen igazad van, hogy egy normál szexuális orgazmus, ami nem csak az, hogy rövid, gyors, szégyenkísér, mindenféle megfelelés, mindenféle frusztráció, ami még hozzátevődik, mert nem az a probléma, hogy állatiasak vagyunk, hanem az, hogy az állatias ösztönünket is olyan szinten megvétóztuk, megszégyenítettük, eltabusítottuk, hogy valójában még abban az 5 másodpercben sem tud felszabadulni valódi gyönyör. Lehet, hogy lehet egy nagy intenzív kirobbanás, de az nem fogja áthatni a testedet, az nem fogja áthatni a tudatodat, az elmédet, a zsigereidet, a májadat. És hogy pont ez a lényege, hogy ha arra képesek vagyunk, hogy az orgazmusra nem egy történésként vagy célként tekintünk, hanem sokkal inkább állapotként, méghozzá egy nagyon intenzív gyönyörállapotként, és azt elkezdjük kitágítani időben, térben, ami azt jelenti, hogy a pinánkról, farkunkról, az egész testünkre vonatkozóan, akkor azt gondolom, hogy ez egy olyan tudatváltás, amin keresztül már sokkal könnyebben tudunk ahhoz a felnőtt léthez kapcsolódni. Tehát pont tök jó, amit meg is fogalmaztál, hogy pont azt gondolom, hogy valójában az emberek szexelnek, de hogy gyerekemberek szexelnek egymással. Hiszen nem tudnak mit kezdeni azzal, hogy hogyan szabályozzák magukat, hogyan tudják azt érzelmi minőségekbe átalakítani, hogyan tudják azt a tudatukba egy magasabb potenciállá alakítani. Tehát hogyan tudnánk akkor egyáltalán ezzel bánni. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy nem technikák, és ezt mindig is elmondom a könyvemben, hogy én a legegyszerűbb technikákat tanítom. Azokat a technikákat tanítom, hogy hogyan tudsz magaddal még minőségi módon kapcsolódni, még mélyebben kapcsolódni, valójában önazonosan kapcsolódni. Úgy érzem, hogy egy csapdában vagyunk. Minél nagyobb fokú a promiszkuitás, és minden a promiszkuitás fokozására szólít, mert ugye a fogyasztás, az élményészség felkorbácsolása az életminőségének a jelenkorban egyfajta fétisét képezi. Valamiféle, hogy éppen lemaradok valamiről, hogyha most ezt az élményt, ezt kihagyom. És hogy minél inkább bevonódunk ebbe az élményhajhászatba, és a promiszkuitásba és a partnereknek a intenzív és gyors váltogatásába, annál inkább elvadulunk, úgy érzem. Elvadulunk, az intimitásra való képességünk elvész. Partnerről partnerre elvész. És aztán már nagyon-nagyon nehéz, és valójában nem odakint veszítjük el az igazit, mert hogy ez az ideológia, hogy hát keresem az igazit, hát még meg talán ma este. És akkor most ezt hagyjam ki, lehet, hogy éppen az igazi. De hogy belül veszítjük el az igazit. Tehát, hogy nem odakint lehet, hogy megtalad az igazit, de te már nem vagy az igazi, aki képes lennél abban a helyzetben, azzal a valakivel, aki amúgy lehetne az igazi, úgy jelen lenni, vagy abban az állapotban lenni, ahogyan annak idején, amikor nem tudom, 10 éves voltál, és a nagyon romantikus első szerelmeddel, vagy valamikor, amikor még
amikor még volt étosza az intimitásnak az életedben, amikor még nem nyűjted el a képességedet az intimitásra. És hogy ebből a fogyasztói tudatból, amiben már az ember az intimitásra hát nem igazán képes, ebből hogyan lehet visszaszelídülni, úgymond. És itt nem pusztán a férfiakról van szó, hogy mert a férfiak általában vadabbak, a nők általában szelídebbek. A nők szelídítik a férfiakat. A férfiak vadítják a nőket. És ez az emberiség születése óta zajló játék. De minthogyha ez a játék itt most nagyon a vadonba került volna át. És hogy abból hogyan kell visszaszelídülni, milyennek a módja. Ez már nem az orgazmus megértésének, vagy önmagunk teste megismerésének a know-how-ja, hanem valami, ami hát böjtölni kell, és akkor aztán megpróbálni visszakerülni abba a tinédzser állapotba, amiben még szűz voltam, abban az értelemben, hogy nem voltam kiégve. Vagy mi a módja ennek? A test. Én azt látom, hogy pont azáltal, hogy nem kapunk megfelelő információkat, és nem csak az elménk, hanem nem tanítanak meg minket a megfelelő intimitásra, bármennyire ott vagyunk gyerekként, és ott vannak a cuki szüleink, de most gondoljunk bele, hogy generációsan, hogy milyen szintű negatív információkat adnak át. Tehát pont a minap mentem egy barátommal, és már ott a gyerekre este ráordította az apukája, hogy ne kiabáljál, és közben üvöltött vele. És pont ez fogalmazódott meg, hogy már a születéstől, vagy már azt mondanám, hogy már a születés előttről már elkezdik a szülők teljesen a szeretet nevében és öntudatlanul átadni azokat az információkat, hogy hogyan szűkítsük le, és hogy hogyan degradáljuk le azt a felszabadultságot a testünkben, ahogy lennünk lehetne. És azt gondolom, hogy emiatt ugye mit csinál a test? Megsértődik, és egy ponton túl elkezdi kiűzni a lelket, úgymond az elmébe. Tehát azt mondanám, hogy egyre jobban megtanuljuk kondicionálni magunkat, és ezen keresztül gyakorlatilag, mivel hogy a testünk már nem tud felszabadult lenni, mert nem tudunk ugrándozva, örömködve lépkedni az utcán és énekelni, mert mindenki hülyének néz, vagy őrültnek. Hát azt gondolom, hogy egyszerűen egy ponton túl az elménken, a fantáziánkon keresztül próbáljuk ezeket az utakat megtalálni. Tehát nekem az a filozófiám és az a saját tapasztalatom, mert azt gondolom, hogy mindaz, amit itt ebben a könyvben leírtam, az arról szól, ahogy én végigjártam ezt az ösvényt és felfedeztem, az, hogy elkezdtem visszakapcsolódni a saját testemhez, elkezdtem olyan testtudatosságot, fejlesztő gyakorlatokat, a táncot, a mozgást, a tudatos kapcsolódást a testemmel. Tehát ezt létrehozni, és ezáltal gyakorlatilag újra meg tudtam hallani a hangját, és meg tudtam fogalmazni már azt, hogy mik valójában a szükségleteim, mik valójában a határaim. Mert szerintem ez a probléma, hogy szanaszét vagyunk abuzálva, sérülve, nagyon gyakran nem is tudjuk azt, hogy ez megtörtént velünk, mert itt ugye csak azt vesszük számba, hogyha mondjuk valaki megerőszakol minket az utcán, de az, hogy az anyám belém tuszkolja a spenótot, az nem számít semminek, hiszen azt a szeretet nevében teszi. És hogy ez a probléma, hogy nem tudjuk felismerni, hogy valójában, hogy hol vagyunk sérültek. Tehát az első, hogy elkezdjünk belefigyelni a testünkben is, ahol azt érezzük, hogy nincs öröm, nincs gyönyör, nincs felszabadultság, akkor ott valami nem működik. És hogyha valami nem működik, akkor ott már elindulhat az, hogy fel tudjuk tenni azt a kérdést, hogy oké, ha itt nem működik, hogyan tudna jobban működni? Hogyan tudnék hozzáférni az érzelmeimhez, a testemhez, az energetikámhoz, és ezáltal elkezdjem újra megtanítani magamat, hogy mi nekem a jó, mi az, ami nekem gyönyörteli. A férfiak, meg a nők, azok különböznek alkatilag. A nők azok többféle orgazmusra képesek, ebben nincsen vita. Én, mielőtt olvastam a könyvedet, én
abban a hiszemben voltam, hogy a nők azok a kétfélét tudnak, a csávók meg egyfélét, de megtudtam a könyvedből, hogy a csávók négyfélét tudnak, bizonyos csávók. A nők meg 9 félét. De legalább azt már jól tudtam, hogy a nők többet tudnak, mint a csávók. De ugyanakkor, miközben a nők többféle orgazmusra képesek, nagyobb nehézségbe ütközik elérniük az orgazmust, mint a férfiaknak. Ennek mi az oka? Azt mondanám, hogy legalábbis a szexuális orgazmus sokszor nehéz megélni a nőknek, de egyrészt én nem feltétlenül teszek így különbséget férfiak-nők között, annak ellenére, hogy a könyvemben ezeket külön választom, pont azért, mert alkatilag, hogyha vissza tudnánk menni ahhoz az eredendő mi voltunkhoz, akkor azt mondanám, hogy egy férfi is meg tudna élni, és nem csak 9 orgazmust, hanem 108 és millióféle, minden pillanatban más és más gyönyörállapotot. Csak azt látom, hogy pont azáltal, hogy ami ott van a fájdalom testében a férfiaknak, amit megéltek évezredeken keresztül, hányszor kaszabolták le őket, hányszor kellett arra kondicionálni magukat, hogy ne sírjanak, ne érezzenek a testükbe. Biztos, hogy ti is átéritek azt, hogy milyen szinten érzéketlenítjük el magunkat kulturálisan. Tehát azt gondolom, hogy milliónyiféle orgazmust és gyönyört lehet megélni, és van is tapasztalatom arra, mert láttam jó pár férfit ugyanúgy tündökölni az örömérzetben, ami gyakorlatilag folyt egymásból a másikba. Itt azt mondanám, hogy ebben a könyvben kiinduló pontokat adok, hogy elinduljanak az emberek abban, hogy először felismerjék azt, hogy az egy típusú csúcsorgazmuson kívül még egyébként van másféle. De mi van akkor, hogyha ez még tovább tud tágulni, és hogy igazából ti lesztek ennek a teremtői vagy alkotói, és hogy milliónyi formában ez tud jelentkezni. Ez lehet, hogy éppen egy fülnek a kényeztetése közben, vagy lehet, hogy egyszerűen megtapasztaljátok azt, hogy egyszer csak ott vagytok, és valami olyan dolgot láttok, akár egy naplementét, akár egyszerűen csak egy pattogó labdát, amitől így kinyílik így a szívetek, és azt érzitek, hogy felrobban. És van, amikor egyszerűen csak a teljes testetekben éreztek egyfajta bizsergést, amit lehet, hogy szexuális értelemben nem tartunk orgazmusnak, mert nem a medencénkben vagy a gyönyörszerveinkben keletkezik, de attól még lehet, hogy ez egy olyan gyönyörérzet, vagy olyan intenzitással rendelkezik, ami ugyanúgy orgazmusnak számít, csak nem akarjuk erről elhinni, vagy külön választjuk, hogy van a semmi, meg van a minden. És hogy talán szerintem ez a nagyon izgalmas, amit meg is fogalmaztál, hogy olyan, mintha a vadonban élnénk, és tényleg olyan, hogy vagy ott vagyunk ilyen házi csirkeként, és igen, megfelelsz a partnerednek, minden elvárást követsz, minden úgy működik, hogy szombatonként vagy szerdánként, amikor a gyerekek lefekszenek, tehát hogy minden tökéletesen le van szűkítve, kontrollálva, mert hát ugye az orgazmusnak meg kell lenni, mert hát másképp akkor hogyan fogom kibiztosítani a kapcsolatomat, vagy a házasságomat, és hogy úgymond a zálogaként úgymond azért szexelek, hogy ott tutira semmi bajunk ne essen, vagy ne kerüljünk veszélybe. És hogy én azt látom, hogy vagy tényleg ilyen ragadozók vagyunk, mert nem az a probléma, hogy állatok vagyunk, mert hogy tök jó lenni annak, tök jó megélni az ösztöneinket, hanem inkább szerintem a probléma az, hogy inkább éhes ragadozók vagyunk, veszett ragadozók vagyunk, vagy a másik oldalon, hogy ilyen megszelidített, és azon túl megháziasított kiskutyák, kis cicák, akik valójában nem tudnak kapcsolódni a valódi erejükhöz. És szerintem a tengely, vagy a középút az pont ott van, hogy ebből a kibemászkálásból, hogy egész héten főzöm a bablevest, és nem élek meg közben általa örömet vagy gyönyört, mert teljesítem úgymond a házi feladatot, ahogy tanítottak minket az iskolában. Ugyanúgy valójában ebből hogyan tudnék belelépni egy valójában intenzív gyönyörállapotba? Tehát ezért kell akkor mindenféle stimuláció, a drogok, a vibrátorok, a mindenféle kütyük, meg szerek, meg anyagok. De mi van akkor, hogyha egyszerűen eszközöktől függetlenül tudnánk belépni egy olyan állapotba, ami nem egy ilyen kibe csiki-csuki játék, hanem egy folyamatos létállapot. Tehát, hogy alapvetően, hogy mondjuk, hogy a gyönyörszinted, a gyönyörállapotod egy nem is mondanám azt, hogy boldogság állapotban, mert nem szeretem a boldogságot, annyira elcsépelt szó, mint a szeretet,
de hogy valahogy tényleg abban a puha szelidítettségben vagyunk, hogy ott van a tudatosság, de hogy ott van a bujaságunk is egyszerre. Ott van az a szabadság, ami lehet, hogy elköteleződünk, de egy szabad elköteleződésben vagyunk a partnerünkkel. Valami ilyesmi, amit én érzek, hogy olyan, mint hogy ezeket is széthasítottuk volna, és hogy elveszítettük a kapcsolódást, pont azt az intimitást, hogy tök rendben van, hogy van testem, tök rendben van, hogy van pinám és farkam, tök rendben van, hogy van szívem, tök rendben van, hogy van intenzitásom, vagy éppen most pont nincs intenzitásom. Olyan, mint hogyha mindig valaminek meg akarnánk felelni, vagy annak ellenében szeretnénk tenni. De mi van akkor, hogyha ez egy nagy hullámzó gyönyörtér, ami folyamatosan táplálódik általunk, és hogy ennek nincsen, nem azáltal van magasa meg mélysége, hogy hogyan cibáljuk ki magunkat, vagy hogyan lépünk bele akarattal, hanem hogy ez egy ilyen puha szelídségben történik. És nem azért, visszatérve, hogy nem azért okoz nagyobb nehézséget a nőknek az orgazmus, mert a férfiak orgazmusa, hát az tulajdonképpen egy evolúciós kényszer, tehát azt a természetnek úgymond meg kellett oldania a szaporodáshoz, de a nőkét nem kellett. Szóval, hogy az van, hogy a férfi orgazmusa az valami, ami az evolúcióhoz hozzátartozik, anélkül nem tudna szaporodni az emberiség. De a női orgazmus az meg ilyen módon, hát úgymond nélkülözhető, hogyha nem lennének úgymond olyan szexológusok, mint te, akik rávezetik a nőket a saját szexuális igényeikre, és ahogy sok évszázadon keresztül ennek nem volt kultúrája, ennek megfelelően nem is pusztán technikai gátagba, hanem erkölcsi gátagba is ütközött az, hogy egy nő élvezkedjen csak úgy az élvezetért. Hát ez miközben édesanyja. Hát, szóval ez nem, tehát minthogyha arról lenne szó, hogy a férfiak azok az evolúciótól az orgazmust, tehát ott az ejakuláció a funkció, és az orgazmust megkapták mellé. Úgy pluszba. A nők azok viszont meg ajándékba kapták, ami nem evolúciós funkció, nincsen rá szüksége az evolúciónak, de ugyanakkor meg a női psziché el tudja sajátítani, meg tudja hódítani, és minthogyha ezért lenne nagyobb erőfeszítés, vagy minthogyha nőknek magasabb hegye, nyilvánvaló élmény, hogy magasabb hegyet kell megmászniuk, mint a csávóknak, akiknek hát sokszor egy konnektor is elég. Én azt gondolom, hogy ezek mítoszok. Legalábbis napi szinten tapasztalom, hogy van egy csomó olyan nő, aki úgy jön hozzám, hogy basszom már meg a partnerem. Én naponta 6-szor tudnék szexelni, miért nem akar velem csak 2 naponta egyszer? Tehát én azt látom, hogy alapvetően igen, valamilyen szempontból, hogyha úgy nézzük, hogy egy szintjét nézzük a szexualitásnak, akkor igen, a férfi úgymond az ejakuláción keresztül fogja megtermékenyíteni a nőt. De ugye már tapasztaltunk olyat, hogy egy férfinek lehet, hogy van ejakulációja, de nincsen orgazmusa. Vagy van orgazmusa, de nincsen ejakulációja. Vagy akár ugye erre is vannak már bizonyítékok, hogy igenis a nőnek is gyönyör állapotot fontos megélnie, hiszen nem véletlenül, hogy ennyire magas az aránya annak, hogy nem tud összejönni a gyerek, akár mondjuk Magyarországon, azt hiszem, hogy minden 10. párnak nem tud összejönni a gyerek, és talán pont emiatt van, tehát mi van akkor, hogyha kilépünk abból, hogy nem csak a férfi ejakulációjára van szükség, hanem a nőnek a gyönyörére is szükség van, hiszen én láttam már egy olyan felvételt, ami megint csak megdönti azt a mítoszt, hogy hogyan is termékenyül meg egy sejt, egy petesejt, tehát nem úgy, ahogy tanultuk az iskolában, hogy jönnek így a hímivar sejtek, és akkor így körbe lengik a petesejtet, és akkor a legerősebb, aki a leggyorsabb volt, és legvadabb volt, a legragadozóbb volt, az behatol, mint egy lándzsa, és felszúrja a petesejtet, hanem nagyon szép felvételeket lehet erről látni, hogy maguk a hímivar sejtek elkezdenek táncolni a petesejt körül, elkezdenek kommunikálni vele, és végül tehát ott várakoznak, ott vibrálnak, ott járatják a kis
létüket, lényüket, és végül egyszer a petesejt valahol nagyon finoman megnyílik, és mint egy vákuum beszippantja a hímivarsejtet. Tehát ez is valamiféle mítosz, és azt gondolom, hogy én csak akár a saját tapasztalatomból, hogy nekem 2 szerelem gyerekem lett, ami rögtön azonnal megtörtént, mert olyan mély befogadásban voltam, hogy ez alapvetően meg tudott történni. És azt gondolom, hogy pont ezért, hogy ettől termékeny egy nő, mert képes a gyönyörhöz kapcsolódni, és lehet, hogy vannak olyan nők, akik azért terméketlenebbek, persze lehet bármilyen fizikai, meg mit tudom én, de hogy most maradjunk annál, hogy a gyönyör szintjén, hogy egyszerűen, mivel hogy nem tudnak kapcsolódni a gyönyörükhöz, ezért ugye ez nem történik meg. Ugyanúgy van bizonyítékom arra, hogy aki mondjuk elvégezte a tanfolyamomat fél éven keresztül, 2 is, akinek éveken keresztül nem lehet egy gyereke, végigcsinálta a tanfolyamomat, simán csak online, és utána ugye valamelyik abba is hagyta a tanfolyamot, mert 3 vagy 4 hónap után, úgyhogy már jártak már a beültetésre, de hogy nem jött össze, de amikor ezt elkezdte, akkor összejött a gyerek. Szóval bennem itt merül föl, hogy lehet, hogy ez is egy olyan mítosz, amit meg kellene döntenünk, és valami másban gondolkodnunk. Nehéz eldönteni, hogy az ember, amikor téged hallgat, akkor felbátorodjon, vagy megsemmisüljön. Mert az ember azt érzi magáról, hogy egy majom, vagy nem tényleg valamilyen... Tehát kifinomult, nem tudom én, szexoktató, aki nem tudom én, orgazmusoknak az erdejében a különböző típusú orgazmusokat így mutogatja, és akkor a majom meg csak baszni akar, nyilván. Hát, de hogy ilyenkor az ember csak, hogy ne semmisüljön meg teljesen, meg hogy maradjon az önérzetének legalább néhány kis darabja, amit megőrizhet. De hogy nem úgy érted, hogy elélvez tőle, hanem hogy hát úgy jó érzése van, és hát ez tulajdonképpen egy ilyen orgazmikus jó érzés, de hogy nem elélvez, mert hát csak nem, tehát, hogy te itt nagyon kitágítod ennek a fogalomnak a jelentését, és ez ilyen módon egy ilyen ernyő fogalom, hogy orgazmus, hogy ismerjük meg, tanuljuk meg a képességünket az örömre. Így érted? Úgy remélem legalábbis. Akkor most megsemmisítek. Elmesélem az első szabadtánc hétvégémet. Talán olyan 24 éves lehettem, és ez volt az első lépésem afelé, hogy kilépjek így a szellemi és a spiritualitás világából, és azt mondjam, hogy szeretném megoldani azt, hogy hogyan kezeljem a dühömet, amikor a gyerekem ordít, és szeretnék belerúgni. És elmentem egy szabadtánc tanfolyamra, 1 óra után arra keltem, hogy elájultam, és körbeáll körülbelül 80 ember, hogy mi történik velem. Igazából most nem azt akarom elmondani, hogy én vagyok itt a nagy szexgurú, vagy a szexistennő, inkább azt mondanám, hogy szeretnélek benneteket bátorítani arra, hogy igenis van lehetőség arra, hogy kifinomult majmok legyünk. Ami azt jelenti, hogy ott vannak például a bonobók, van 5-6 partnerük egész életükön keresztül, az nincs is más dolguk igazából, mert minden tökéletes, a környezet, a hőmérséklet, az eledelhez való hozzájutás, és mit csinálnak egész nap? Szeretkeznek. Méghozzá úgy szeretkeznek, mint az ember, nem hátulról, hanem csókolóznak, előről, át is ölelik egymást, és ezt így napi sok-sok órában. Szóval azt gondolom, hogy igen, hogy nagyon fontos az, hogy ne helyezzünk magunkra egyfajta szégyenérzetet, vagy azt, hogy mi kevesek vagyunk, de hogy egyértelműen nem arra értem, hogy örömérzetet megélek a fülemben, hanem az, hogy valaki hozzáér a fülemhez, és elájulok. De persze később meg tudjuk tanulni azt, hogy már ne áljuljunk el, mert meg tudjuk azt tartani magunkban, hogy már olyan kiterjedt energiaszabályozásunk van, hogy nem az lesz, hogy van a semmi, és aztán meg így felrobban a kukta, hanem az, amikor napi szinten már tényleg úgy kevered a bablevest, hogy élvezettel és nedves a pinát tőle, akkor be tudsz lépni azokba az állapotokba,
vagy a csoki szopogatás. Jó. Majd gyakoroljuk együtt. Jó. Autót szerel az ember, és közben föláll a fasza, érted? Igen. Pontosan. Alkalmazom magamra a tudást. Igen, a férfiaknál ez például, ez egy jó bevett szokás lehet. Igen. Szóval a bonobókról én is tudok egyes más, mert olvastam egy evolúciós biológia könyvet, mi erről szólt, és nagyon érdekes volt, de hogy az úgy magyarázta a dolgot, hogy a bonobók azoknak azért ilyen nagyon nagy a promiszkuitásuk, mert nagyon nagyok a herék, és ugye ez a herék méretével függ össze, viszont a gorillának annak ilyen borsónyi heréje van, és az nagyon szelíd is, meg egy évben egyszer szexel, és viszont a bonobónak meg óriási ilyen diónyi heréje van, és hogy az emberi az valahol félúton van a gorilla meg a bonobó heréje között, de hogy a bonobók azok tényleg úgy élnek, tehát ott olyan egy hétköznap, hogy ott az egy orgia, tehát minden nap. És amikor a hátat fordít az alfa, akkor a béta meg a gamma az már kúrja is a nőjét. Tehát, hogy és hogy azt írta a könyv, mert én is szeretnék azért valamit tanítani neked, hogy a bonobó nősténynek a hüvelye az olyan, mint egy amerikai focipálya, és egy különböző csapatok, mert egyszerre, tehát az összes hím már teleélvezte a bonobót belül, és akkor ott bent van egy meccs, és akkor ott a spermiumok vannak, elkapók, meg fogók, olyanok, akik szöknek, és hogy ott ténylegesen, tehát hogy odakint is megy a harc azért, hogy kikúrja meg a csajt, és akkor az alfának természetesen ennie kell, meg szarnia kell, és akkor olyankor megkúrják még ketten közben. De hogy ez folytatódik a nőstényen belül, az ő hüvelyében, és hogy ott is megy ez a küzdelem. Ez egy kicsit profánabb annál, mint az a kép, amit te leírtál, hogy így körbe zsengik, és akkor ott valakire azt mondja a Pete, hogy te egy nagyon helyes srác vagy. Te a könyvedben befelé és kifelé terjedő orgazmusokat különböztetsz meg. Ez mit jelent? Mit jelent az, hogy befelé terjed az orgazmus, vagy kifelé terjed az orgazmus? Vagy egyáltalán ami nyomorult fogalmaink nekünk vannak az magunk orgazmusairól, hogy fogjuk tudni megállapítani arról, hogy amit mi ismerünk, mint orgazmust, az befelé vagy kifelé terjedő típusú orgazmus. Nagyon izgalmas. Hát alapvetően szerintem, amit ismerünk, ugye, hogy itt vagyunk ebben a túlélésben, megint beszólt a főnök, megint rinyál az asszony, mit csinálunk? Ugye belemegyünk egy szexbe, mondjuk egy Coelho szerint a 11 percbe, tehát ez alatt a 11 perc alatt szeretnénk azt elérni, hogy valahogy azt a feszültséget, azt a frusztráltságot, azt a belső kényszert, hogy égnek a zsigereink, a dütöl, vagy egyáltalán a létnek a bizonytalanságától, egyszerűen csak a szexben kivezetjük magunkból. Tehát azt a feszültséget, ami ott van felhalmozódva bennünk, egyszerűen csak szeretnénk megszabadulni tőle. De mi van akkor, hogyha úgy tekintünk valamire, mint egy nagyon finom borra, vagy egy olyan csokira, amitől nem is szeretnél megválni, hogy így életeden keresztül csak minden nap csak szopogasd, és hogy ez az, amikor olyanokká válunk, mint valamiféle mágnes, amikor egy ilyen pulzáló, befogadó jelenlétbe kerülünk. Tehát amikor ott szopogatjuk a csokit, és azt érezzük, hogy minden sejted elkezd vibrálni. Tehát tényleg, mint egy mágnes, talán ez a legjobb példa erre. Tehát az egyiknél valami nem jótól, valami diszkomfortérzettől, valami olyan dologtól szeretnénk megszabadulni, amihez tök jó akár egy orgazmus, meg néha tök jók ezek a kis quickie, ilyen gyors baszások, de hogy nagyon sokszor az emberek ebben ki is ürülnek, vagy ahogy te is mondtad, hogy egy olyan kiüresedést élnek meg, egy olyan űrt élnek meg magukkal és a társukkal kapcsolatban, ahol valójában tényleg már nincs kapcsolat. És hogy a befogadó orgazmusok azok az állapotok, amikor valójában olyan, mint hogyha annyira nyitottak lennénk a világra, mert annyira biztonságban érezzük magunkat, és olyan nyitottságban, hogy egyszerűen kiterjed a kapacitásunk arra nézve, hogy bármit szívesen megengedek, hogy velem történjen. És akkor egyszerűen olyan, mint hogyha belül elkezdene valami halmozódni, valami felgyülemleni, de ez nem feszültség lesz, hanem olyan, mint amikor egy ilyen patak így
elkezd így feldúsulni, és hogy tényleg érzed szinte, hogy így a nedveidben, hogy mindenhol, ahogy felduzzad a szád, ahogy minden benned áramlik, ez valami ilyesmi érzés. Tehát az egyszeri férfi, az, amit ő ismer, mint orgazmust, az kifelé vagy befelé terjedő orgazmus? Kifelé, ugye? Azt mondanám, hogy általában kifelé, és úgy tudjátok megkülönböztetni, hogy amikor megéled a szexuális orgazmust, tehát szó szerint elélvezel, akkor lehet, hogy közben egyszerűen csak volt egy ilyen kicsi kis pukkanás ott a medencédben. Ott volt valami kéérzet, de attól még nem élted meg a bőrödön, nem élted meg a fejed búbjáig. Tehát amikor megélünk egy ilyen mindent zsigerileg átható orgazmust, lehet, hogy ott is egy kifelé áradó vagy letöltődő orgazmust tapasztalunk, de előtte olyan, mintha már felhalmoztuk volna, olyan, mintha annyi bőséget teremtettünk volna a testünkben, mint hogyha ezt az energiát elültettük volna. Egy kicsit nekem a letöltődő orgazmus az olyan, mint amikor van egy almád, és olyan éhes vagy, hogy ezt azonnal befalod. Amikor elkezdünk belépni úgymond az energiagyűjtő orgazmusok világába, akkor már van annyi kapacitásunk, hiszen ugye nem a túlélésben vagyunk, hanem a szelídségben, ezért megesszük az almát, de meghagyjuk a magját és elültetjük. És aztán lőn világosság, eltelik valamennyi idő, és már nem egy almánk van, hanem sok-sok almafánk van, amiről le tudjuk szedni a gyümölcsöt, és újra be tudjuk forgatni magunkba. Tehát, hogy igazából ez magának az orgazmusnak a művészete, vagy kultúrája, hogy fel tudjuk mérni, hogy stimulálnom kell magamat, hogy egyáltalán bármit érezzek, vagy azt érzem, hogy már bármilyen mozdulattól, mozgástól, érintéstől azt érzem, hogy be vagyok indulva, és minden sejtemet áthatja az izgalom. És azt mondom, hogy oké, ebből akár hajlandó vagyok egy szexuális orgazmust megélni, mert van annyi kapacitásom, van annyi plusz tartalékom, hogy ebből akár adjak. Csak itt az a probléma, amikor férfiként ott vagyunk, tök lehasználjuk magunkat napi szinten, mert megyünk, robotolunk, amúgy sem, nincsen töltődésre való lehetőségünk, és a szexben ebből a kiégettségből, ebből a minimál energiaállapotból még egy szexuális orgazmust megélünk azért, mint egy drog, hogy pár másodpercre kiszabaduljunk ennek a börtönéből, és utána visszahullunk egy még nagyobb kiüresedettségbe és mélységbe, ahelyett, hogy elkezdenénk ezt tölteni, gyűjteni, és azt mondanánk, hogy amikor már nagyon jól leszek, és amikor már tényleg azt érzem, hogy nem fog semmit sem jelenteni egy szexuális orgazmust, mert ugyanúgy fél óra múlva újra tudom kezdeni, akkor már ott vagyok a nullának a szintjén. Akkor vagyok ott, hogy már nem a hitelemből próbálok még áldozni, és azt mondjuk kipótolni azzal, hogy kölcsönkérek mondjuk a pornón keresztül, vagy valami vibráló, vigyergő valamin keresztül, hanem hogy tényleg a valódi energiaforrásomhoz tudok kapcsolódni. Részletezzük egy kicsit ezt, mert nagyon sokféle orgazmusról írsz, férfiaknál is, nőknél is, meg unisex orgazmusokról is tárgyalsz. Mellorgazmus. Írod, hogy a csikló izgatásával kombinálva nagyon hatásos, de hogy bizonyos nők el tudnak élvezni pusztán a mellüknek az izgatása nyomán. Ez mennyire opció egy átlagos nőnek, hogy mellorgazmusa legyen? Tehát, hogy ez hogy mondjuk, te hogy ítéled meg, hogy mondjuk 100 átlagos nő tényleg elhivatott, és tényleg oda teszi magát, hogy ő ki akarja a mellorgazmust, és végigjárja a kurzusodat, vagy esetleg egy, nem tudom én, olyan szinten megismeri a saját testét, hogy azt már tényleg, szóval, hogy 100 ilyen nőből hány fogja a mellorgazmust elsajátítani? Első körben azt mondanám, hogy nők, ne legyetek átlagosak. Engedjétek meg azt a figyelmet magatoknak, hogy ezek nem fordítva történnek, hogy van a férjed, van a gyereked, van a házi munka, és utána majd jön a gyönyör, hanem minél jobban tudsz kapcsolódni a testedhez és magadhoz, higgyétek el, hogy sokkal könnyebb kapcsolódni a gyönyörötök által
ahhoz a megoldási kulcshoz, hogy minden sokkal könnyebben menjen. Hogy tényleg a bableves főzés az egy izgalmi élmény legyen. Hogy tényleg a gyerekednek a tanítása az egy gyönyörteli élmény legyen, és hogy azt tud neki átadni. Tehát, hogy erre csak az tud lenni a válaszom, hogy nincsen rá statisztikám. Tapasztalatom az van. Azt tudom mondani, hogy egyszerűen, amikor az életetek részévé teszitek a gyönyör állapotokat, és ez nem valami kuriózum lesz, hanem elfogadjátok azt, hogy ez olyan, mint a lélegzet, hogy ha minden pillanatban lélegeztek, akkor logikus, hogy, hogy jól fogjátok magatokat érezni. Ugyanígy van a gyönyörrel, hogy ez nem olyan, hogy jaj, nincs elég időm. Én minden pillanatban csekkolom és pásztázom magamat, hogy mondjuk most milyen érzés például a fenekemnek, ahogy neki simul a székhez. Én folyamatosan jelen vagyok, mert ez már nem egy plusz energiát kér tőlem, hanem egyszerűen ez a létállapotommá válik az, hogy itt vagyok, és érzem, ahogy vibrál. Például érzem, hogy vibrál mondjuk a bal lábam egyébként a lábfejemnek az egyik felső része. És az, hogy veletek itt beszélek, az nem azt jelenti, hogy akkor kitolom magam az elmémbe, és próbálok nagyon okosságokat mondani, hanem egyszerűen ebből a gyönyörből, vagy energiából vagyok itt jelen veletek. És lehet, hogy érzitek is, hogy milyen az, amikor csak valaki beszél fejből, vagy milyen az, amikor innen, minden zsigeremből vagyok jelen veletek. Tehát azt gondolom, hogy ez a hatalmas nagy ugrás önmagunkkal kapcsolatban, hogy ez ne egy kuriózum legyen az életünkben, hanem minden lélegzetünkkel együtt történjen meg. És akkor igen, azt mondom, hogy akkor 100%. De ez kell, az elköteleződés, hogy hajlandó vagyok kilépni a félelemből, a bátortalanságból, a szégyenből. Tehát azt gondolom, hogy talán ez az a kulcs. Nem az, hogy utána mi lesz, mert ez egy következmény, hanem az, hogy merek-e belépni a gyönyörnek a terébe, és kockáztatni, és megfizetni azt az árát, hogy feladjam az ellenállásomat, a hülyességeimet, a magyarázataimat, a mindenféle idiotizmust, elképzelést arra vonatkozóan, hogy én hogyan tudok ekkora maradni és túlélni. Oké. Torokorgazmus. Nem kéne nagyon felbátorítani az urakat. Ezt úgy érte, hogy belül a torok, ugye? Aha. Hát ezt eddig, tehát ezt Pierre Woodman tudta volna, hogy ilyen van. Én erre a pornóban csak rossz példákat láttam, nem torokorgazmusokat. De még orális ejakulációról is írsz a könyvedben. Ezt hogyan kell érteni? Ezt értelmez nekünk, legyél szíves. Jó, nagyon szívesen. Meg is mutatom majd. Oké, szóval alapvetően egy példa jut eszembe, amikor megtartottam az első torokorgazmus workshopomat, és eljött 3 férfi, mert nagyon kíváncsiak voltak arra, hogy ők hogyan tapasztalják ezt meg, hogy utána rá tudják vezetni a partnerüket, hogy ezt hogyan lehet jól csinálni, úgy, hogy nekik is élvezetes legyen, mármint a partnerüknek. És hogy szerintem ez egy nagyon fontos nézőpontváltás, hogy ne csak rá erőltessünk valamit a partnerünkre, hanem valójában segítsük őt abban, hogy ebben be tudjon teljesedni. Nekem az első torokorgazmusom úgy történt, hogy volt egy partnerem, aki nagyon nyitott volt, és amikor ott nyavajogtam, amikor mély torkot akart csinálni, akkor azt mondta, hogy nem tudsz mély torkot. Hát mit tanultál te eddig? És akkor ott néztem ilyen pislogó szemek, és azt mondta, hogy na, hozzá egy dildót, megmutatom, hogy kell csinálni. És azt gondolom, hogy ez az a hozzáállás, hogy logikus, hogy akkor tudjuk átadni ezeket az információkat, hogyha van tapasztalásunk róla. Természetesen ebben a könyvben sem olyat nem írtam, amit mások könyvéből olvastam volna, mert addig, amíg nincsen erre vonatkozólag tapasztalásom, addig nem is tudok róla írni, főleg, hogy nagyon nincsen is erről tanulmány. De ami biztos, vagy amit te is olvastál, hogy tud egy olyan gyönyörállapotba kerülni a torok, vagy a garat rész, ami által sokkal több nedv termelődik. Ez ugyanúgy az anális izgatásnál is így van, hogy nem kell sikosít, ahol valójában gyönyörben van az a rész, akkor egyszerűen a test mindent meg fog tenni azért, hogy te jól érezd magad. Tehát, hogyha elengedjük azt az ellenállást, és talán ez az a kulcs, amit itt említettél a legelején, hogy a nők igazából nem tudnak orgazmikusak lenni, talán itt függ össze, mert ugye amikor
amikor ugye létrejön egy petesejtből és hímvarsejtből egy zigóta, ugye akkor előtte ugye történik egy ilyen bab állapot, amikor befordul, és maga az a sejthéj, ez ugye a belső részeink lesz. Tehát akár ugye a torok, a belső szervek, tehát minden olyan nyálkahártya, mint ami mondjuk az anális részek, vagy a hüvely, tehát ezek mind-mind egyféle anyagból vannak. És ugye ezért van az, amikor szopogatod a csokit, és közben benedvesedsz, mert ezek összefüggésben vannak, az egész idegrendszeri hálózat összeköti őket egymással. Tehát amikor te izgalomban vagy, tehát mondjuk a torkodat izgatják, akkor, hogyha elengeded annak a nehezét, amit a nők szenvedtek el évszázadokon keresztül, hogy hányszor erőszakolták meg az őseiket, akkor valójában egy olyan gyönyörteli állapotba tudsz bekerülni, ami által nem csak a torkodban élhetsz meg orgazmust, ami által akár tényleg egy ejakuláció is megtörténik, ami teljesen más érzet, mert nem a nyálhoz fog hasonlítani, és itt ugye biztosan vannak olyanok, akik voltak nálam ezen a workshopon, tehát biztos, hogy nektek is van már erre vonatkozólag tapasztalásotok, hogy amikor egy másféle nyák termelődik ott, és egyszerűen az így elkezdi elönteni a szádat, de hogy ugyanúgy van erre tapasztalásom, hogy amikor ott vagyok egy nagyon intenzív izgalomban, hogy egyszerűen ömlik a számból így minden. Ami nem a nyál, mert más a viszkozitása. És ugyanúgy a nőnek a befogadása, amit a pináján keresztül tapasztal, hogy ott is meg lehet különböztetni, hogy mi az, ami a gyönyörnek az izgalma, ami egy sikosabb dolog, és milyen az, amikor egy női ejakuláció történik. Tehát amikor azt érzed, hogy így minden így ömlik belőled, mert egyszerűen azt érzed, hogy olyan mély állapotokat megélsz, hogy egyszerűen így kiárad belőle minden. De persze ez kell egy olyan partner, és kell az a szuverén szexualitás, amin keresztül te tudsz valójában ezekhez az állapotokhoz kapcsolódni, és biztonságban érezheted magad, hogy ezt megmerheted mutatni a másiknak. Külön értelmezed az anális és a prostata orgazmust a férfiaknak. Nekem ez is tök új volt, hogy akkor ez valami más, tehát az egy másfajta élmény, az egy másfajta érzet, az egy megkülönböztethető, férfiak erről be tudnak számolni, hogy ez egy megkülönböztethető, másfajta típusú orgazmus, mint a prostataizgatása nyomán képződő orgazmus? Igen, persze. Tehát ez ugyanúgy, mint ahogy a nőknél is, hogy teljesen más, amikor a G-terület van érintve, vagy amikor a hüvelynek a többi része van érintve. Tehát, hogy más mondjuk egy hüvelyi behatolás, amin keresztül ugye a G-terület izgatva van, vagy nyomva van, és milyen az, amikor a teljes hüvely egy olyan ellazult állapotba kerül, egy olyan rugalmas, puha, befogadó állapotba, ami nem egyenlő egy G-területi ejakulációval, ami sokkal inkább egy ilyen összehúzóbb, kirobbanóbb élmény. Egy hüvelyi orgazmus, az meg inkább egy hüvelyi gyönyörállapot, ami akár órákon keresztül is ki tudja tölteni a nőt, és egészen az egész testét is ugye át tudja hatni. Tehát ugyanígy egy férfinál, hogy hát logikus, hogy ott másféle szövetek vannak, és ezen keresztül, hogy ott más szövetiség, más jelenlét van, ezáltal másféle érzetek fognak keletkezni. Alkalmazol olyan fogalmakat, amiket én nálad olvastam először, ezeket egy kicsit értelmez, légy szíves. Energiaorgazmus. Ez mit jelent? Erről már egy picit így beszéltem. Tehát az, amikor egyszerűen tudatába kerülünk annak, hogy a fizikai testünk az különböző elektromagnetikus hullámzásoknak ad teret, és amikor ezt elkezdjük érezni, nem azt érezzük csak, hogy egy fizikai történés zajlik velünk, hogy megérintettek, hogy ez most jó érzés, vagy nem jó, ugye ezt gyakran szoktam hallani, akik elkezdenek fejlesztésre jönni kezdetben, hogy mit érzel most a testedben? Jó. Jó, de egy kicsit részletgazdagabban, nagyon jó. És amikor innen elkezdünk oda eljutni, hogy már amikor el tudjuk mondani, hogy ott azt éreztem, hogy ott egy picit összehúzódott. Tudom, hogy nincs melegebb a szobában, de mégis azt érzem, hogy ott abban a részemben egy elöntött valami forróságérzet. Az, amikor úgy éreztem, hogy kitágulok. De persze nem lettem nagyobb, meg nem lett nagyobb a fejem, hanem egyszerűen csak egy más minőségben mégis azt érzem, hogy egészen mondjuk érzem valakinek mondjuk a nem fizikai határát.
Hogy mondjuk ott állok a Lidlben a sorban, és azt érzem, hogy valakihez képest csak 1,5 méterre állok, és nem azért, mert Covid-tiltás van, hanem egyszerűen csak érzem, hogy nem léphetek oda be, mert ott van valami megfoghatatlan valami, amit tisztelek, és hajlandó vagyok elfogadni azt, hogy ez valójában ott történik, annak ellenére, hogy nem látom. Szervorgazmus. Ezt a kifejezést használod. Ez azt jelenti, hogy bármelyik belső szervünk orgazmusra képes? Igen, tehát ezt úgy tudjuk elképzelni, hogy legyen egy kicsi fantáziánk arra vonatkozólag, hogy lehet, hogy mondjuk van egy olyan méh orgazmusom, ami nem feltétlenül ott ér véget, hogy van egy méhem. Lehet, hogy az egész alhasamban érzem azt az ellazulást, azt a felmelegedést, azt, hogy az egész elkezd vibrálni, bizseregni, vagy ugye, ahogy mondjuk, hogy a pillangók, amikor így a gyomrunk körül. Tehát, hogy ezek lehet, hogy nem feltétlenül a határok ott odáig tartanak, de mégis úgy tudjuk őket definiálni, hogy úristen, volt egy méh orgazmusom, szó szerint éreztem, hogy hol van a széle. Vagy akár volt egy szívorgazmusom, hogy egyszerűen azt érzem, hogy felrobbant valami a szívemben. De szó szerint, amikor azt érzed, hogy valamilyen folyékony lávaszerű így elkezd belőle kiáramlani, és egészen így lehúzódik a kezedig. Persze, tehát, hogy ezek nem olyanok, mint a határok, hogy akkor innentől kezdve Ausztria vagyunk, innentől kezdve meg Magyarország, hanem hogy azt mondanám, hogy az egész létünk egy folyamatos, táguló, örvénylő valami, és persze kell, hogy definiáljuk azt, hogy ez most a vállamban történt, de hogy nem feltétlenül azt mondanám, hogy sejtig, amíg itt vagyok szívsejt, odáig orgazmusom van. Inkább csak, hogy valahogy meg tudjuk ragadni, mint ahogy nagyon nehéz megragadni azt, hogy mi a lélek. Ugyanúgy persze nehéz megragadni, hogy mi az orgazmus, de mégis kell valami támpont, ami után majd egy ponton azt tudjuk mondani, hogy ja, kurvára nem érdekel, leszarom, csak történik velem, és élvezem azt, ami ott van. De igen, először kell, hogy definiáljuk, kell az, hogy oda vigyük a figyelmünket, és azt mondjam, hogy most az érdekel, hogy mit érzek a tenyeremben, vagy most az érdekel, hogy mit érzek a sarkamban. És lehet, hogy mellette még milliónyi más helyen történik, de a figyelem, hogyha nem ott van, akkor az olyan, mintha nem is létezne. De ki is tudod váltani? Tehát, hogy ez módszeresen én most szeretnék egy energiaorgazmust élni, és akkor azt te vala bizonyos technikával ki tudod váltani. Tehát hogyan váltott ki, mondjuk, milyen technikával váltott ki mondjuk az energiaorgazmust, vagy ha egy szívorgazmust szeretnél, annak a technikáját ebbe beavatnál egy kicsit? Igen, tehát hogy ez az, amikor már ugye elkezdünk haladókká válni a dolgokban, egyértelműen ugye ezeket meg lehet tanulni, hogy hogyan tudunk kapcsolódni, mert hogyha már van egyszer egy ilyen megélésünk, tehát először azt mondanám, hogy isteni ajándékként lehet, hogy egyszerűen dolgozunk a testünkkel, fejlesztjük magunkat, és megtörténnek olyan dolgok velünk, amit előtte nem is tapasztaltunk. És hogyha beszélünk mondjuk egy fejlesztővel, vagy valaki, aki ebben már kicsit járatosabb, akkor igazából tudjuk tudatosítani, hogy ja, komolyan. Tudod, hányszor van, hogy eljön hozzám egy nő, és azt mondja, hogy figyelj, nekem nincsen orgazmusom. Elkezdjük kibontani, és akkor rájövünk arra, hogy hát neked marhára van orgazmusod, csak nem olyan normál szexuális csúcsorgazmusod, mint amiről mindenki beszél. Neked van hüvely orgazmusod, csak fogalmad nem volt róla, mert arról számol be, hogy órákon keresztül ott tud lenni a gyönyörben, bár ő nem él meg olyan élményt, mint mondjuk a partnere, hogy ott felrobbanna valami, de hogy ő ezt nagyon élvezi. És amikor ezt elkezdjük kibontani, akkor kiderül, hogy hát igen, mert hogy ennek egy teljesen más metodikája van, teljesen más módon jelenik meg, mert nem egy kirobbanó érzésként jelenik meg. És hogy te ezt nem tapasztalod, akkor azt mondod, hogy ez nem az. És hogy talán ez az, amikor tudatosan elkezdünk abból kilépni, elkezdünk információkat megszerezni arra vonatkozóan, hogy lehetnek másképp is a dolgok. És azt gondolom, hogy ez az az út, amin keresztül végül már tudom azt, hogy hogyan tudom azt bejárni, mert egyszer csak magától megtapasztalódik, vagy látom valakin például, ugye, amikor a szexuális önismeretet gyakorlunk, akkor van, hogy szemtanúként nézik az együtt a tanulók, hogy hogyan működnek, és abból is rengeteget lehet tanulni. Akár csak, hogyha elmerengsz abban, hogy a partnered miben működik másképp, mint ahogy te.
Mert azt gondolom, hogy ott ér össze, hogy elkezdjük beleadni a tudásunkat, és átadni ezt a másiknak. Megtanítjuk arra, amit ő nem tud, és ő meg minket arra, amit mi nem. Alkalmazod azt a kifejezést, hogy sejtorgazmus, illetve teljes testorgazmus. És ezt megkülönbözteted az szervorgazmustól, illetve az energiaorgazmustól. Ez a sejtorgazmus, illetve teljes testorgazmus, ez mit jelent? Ez lehetne egyébként bármilyen orgazmus. Itt egy-kettőt kiemeltem, de hogy mi a sejtorgazmus számomra az, amikor szó szerint a sejtjeimben érzem vibrálni az energiát. Amikor egy olyan töltődésben vagyok, mint amikor tényleg nem belenyúlsz a 220-ba, hanem amikor tényleg így játszol mondjuk két mágnessel, és érzed, hogy ott így valami így áramlik, lüktet, pulzál benned. Tehát egyszerűen kirajzolódik azt, hogy a minden, a határodig, az egész fizikai tested, mint hogyha minden szinten jelen lennél benne. Mint hogyha nem lenne egy ilyen tudatos fókuszálás, hogy a vállamban vagyok, vagy éppen, mit tudom én, keresztcsontomban vagyok, de mégis azt érzed, hogy tudatában vagy minden sejtednek, és nem csak az, hogy akkor most belefókuszáltam, és akkor most nagyon-nagyon koncentrálni fogok, hanem egyszerűen csak érzed, hogy jelen vagy, és átérzed az egész testedet. Azt hiszem, hogy ez az élmény. És nem csak úgy átérzed, hogy ja, érzem, hanem amikor azt mondom, hogy ez kibaszottul izgató. Ahonnan te nézed, mi az oka annak, hogy a férfiak libidója egyre csökken, amíg a nőké egyre nő az évek előre haladtával? Hát amíg fiatalkorban, mondjuk tinédzserkorban, vagy 20 évesen a férfiaknak a nemi szerve, hát az nem vesz fel túl magas értéket az értéktőzsdén. A női nemi szerv az viszont meg hallatlan értékes, tehát az a szent grál. És hogy telnek az évek, a férfiak nemi szerve, hát az évek előre haladtával elkezdi megmászni az értéktőzsdének a csúcsait, a nőké meg hát szépen lassan ereszkedik, és olyan valamilyen 35-40 éves kortájékán van egy szinten a kettő. És van egy szinten a férfi és a női libidó. És aztán ez folytatódik, és hát a nyugdíjas otthonokban meg már a férfi nemi szerv az, amit aranyárban mérnek. Hát, hogy mi ennek az oka, hogy a természet miért így rendezte ezt be? Mert a jelenséget látom, az okát nem értem, de mivel hogy te szakember vagy, úgy gondoltam, hogy esetleg ezt megkérdezném tőled. Tehát nem vagyok orvos, úgyhogy igazából ezt az oldalt nem tudom elmondani. Nincsenek rá olyan bizonyítékaim, amit itt tudnék felmutatni. Én ugye abból a szemszögből tudom megközelíteni, mint szomatikus szexológus, és megint csak itt a kondíciókra utalnék vissza. Tehát azt látom, hogy olyan, mint hogy a férfiak bár testben nem igazán tudják megélni azt az érzékenységet, és megint itt most általánosítunk, de hogy vegyük azt, hogy bőven vannak kivételek, de hogy igen, van egyfajta sztereotípia arra nézve, hogy a férfiak úgymond testben limitálva vannak, mert hogy ugye katonáknak kell lenni, és mint egy dömper menni kell az élet örvényébe, és behatolni a közepébe. Tehát gyakorlatilag nekik nagyon gyorsan lehasználódik az energiájuk, míg ugyan nők ugye a fájdalmukon keresztül, azokon a kollektív, negatív mintákon keresztül, én azt látom, hogy alapvetően nem tudnak még oda se belépni abba a térbe, hogy mit kezdjek a pinámmal. Mondjuk 14 évesen, vagy 16 évesen, mert vannak, akik már 2 éves korukban elkezdenek maszturbálni, tehát olyanok lesznek, mint úgymond a férfiak, amikor megvadulnak 12-14 évesen, de hogy ott is egyfajta séma alakul ki, tehát valójában nem az energiát teremtik, hanem egyszerűen csak részeség, mert azon keresztül vezetik le mondjuk a feszültséget, és pörögnek az asztal sarkán. De hogy azt látom, hogy mivel hogy nincsen, az anyák nem adják át azt az információt a lányuknak, hogy hogyan tudnak kapcsolódni a gyönyörükhöz, ezért olyan, mint hogyha évek alatt, ugye először csak várják ugye a férjüktől, meg várják a partnereiktől, aztán amikor már ez sem történik meg, akkor egyszer csak elkezdenek magukhoz kapcsolódni, és elkezdjük maguk mögött hagyni azokat a megfeleléseket, mert már nem kell már gyereket szülnöm, mert már nem kell kiszolgálnom a férjemet, mert mondjuk már elhagyott. Tehát én azt látom, hogy 40 fölött már nincs mit veszíteni a nőknek.
Tehát egyszerűen csak beleoldódnak annak az örömébe, hogy ellazulhatnak, hogy itt már nem kell megfelelni senkinek, mert szerintem a nőknek ez a legnagyobb problémájuk, hogy olyan mély társadalmi elvárás nehezedik rájuk, mert nekik kell szexisten nőnek lenni, meg mellette ugye folyamatosan anyának, 24 órában rendelkezésére állni a pasinak, hogyha annak rossz kedve van, vagy le akarja vezetni a feszültségét. Tehát olyan, mintha lenne egy mérhetetlen kollektív megfelelés a férfiak meg a világ felé, és van egy olyan pont, amikor azt mondjuk, hogy szarok rátok. Én most már magamat akarom élni. És hidd el, hogy egyszerűen havi szinten jönnek hozzám olyan nők, akik 50 után elhagyott a férjem, meghalt a férjem, volt már olyan is, aki 72 évesen jött el hozzám, hogy figyelj, meghalt 2 éve a férjem, én most már szeretném megtudni, hogy mi az, hogy orgazmus. És azt gondolom, hogy ez az a pont, amikor nők elkezdenek kapcsolódni ahhoz a szuverén szexualitásukhoz, amit igazából már 12-14 éves korukban meg kellett tenni, de vagy nem látták, mert azt látták, hogy az anyjuk is robotol, és akár a munkahelyen, akár hazamenve folyamatosan feláldozzák magukat, azt gondolom, hogy egyszerűen, hogy itt tud megtörténni ez a sorsfordulat. A férfiaknál meg olyan, mint hogyha az a bizonyítás, ami ott van 10 pár évesen, és toljuk, és megyünk, és akkor ott vagyunk 40-45 évesen, és rájöttünk, hogy ugyanúgy elszartuk az életünket, mint mindenki más, akkor igazából megállunk, és csak azt látjuk, hogy már csak fél 60. Én azt gondolom, hogy ezek lehetnek, de persze lehet milliónyi más. Én most egy nézőpontot adok. A Mick Jagger az azt énekelte, hogy I can get no satisfaction, mi egy ilyen eléggé forradalmi, eléggé megrázó erejű szexuális kitárulkozás, és egy gesztus arra vonatkozóan, hogy a frigiditás, mint jelenség, az jelen van, és hogy a szexualitásunknak a velejárója akkor is, hogyha nem tudunk elélvezni. És hogy ez hát ilyen bizony van. Tehát így alig ha van olyan a teremben, aki ne ismerne olyat, aki ebben a cipőben jár. Az első kérdés az úgy hangzik, hogy van-e ilyen, hogy frigiditás? A következő kérdés az az, hogy ha van ilyen, akkor ez feloldható-e? Mi az oka, hogyha van, és hogy létezik-e olyan alkat e szerint, akinek be kell rendezkednie az élete folyamán a tartós frigiditásra? Szerintem nagyon fontos, hogy ezt ne egy ilyen pejoratív módon közelítsük meg, tehát hogy tök rendben van, amikor nem vágyunk a szexre, akár tök rendben van, hogy 1-2 évig, 10 évig, 20 évig sem vágyunk a szexre. Minden teljesen rendben van, olyan, mintha erre is rátettünk volna valamiféle elvárás, hogy nekünk hogy kell működnünk, hogy nekünk minden pillanatban készen kell állnunk, de közben társadalmi szinten, vagy akár önmagunk szintjén is folyamatosan csak nehezítjük a helyzetünket, és minden olyan dolgot pakolunk magunkra, hogy ne tudjunk készen állni arra, hogy szexeljünk. Tehát nekem az a tapasztalatom, hogy megint csak, hogy nem sütnék egy ilyen bélyeget, hogy igen, hogy vannak frigidek. Szerintem mindenkinek van lehetősége arra, hogy tudjon kapcsolódni a gyönyöréhez, és egy picit tovább mennék, mert azt mondanám, hogy lehet, hogy sokkal több frigid van, ha már ezt így ebben az értelemben nézzük, mint amit gondolunk erről. Mert azt látom, hogy lehet, hogy tudunk szexelni, lehet, hogy föláll a farkunk, lehet, hogy tudunk ejakulálni, lehet, hogy benedvesedünk, lehet, hogy meg tudunk élni egy szexuális orgazmust, de attól még lehet, hogy bizonyos szempontból frigidek vagyunk. Már csak, hogyha kimegyünk az utcára, már bocsánat, de hogy nézzünk körül, hogy hány élvező embert látunk az utcán, hány olyan embert látunk az utcán, akiről lesüt, hogy erektált az egész testében, hogy egy olyan gyönyörben, vibrálásban van. Tehát zombiként járkálunk az utcán, megyünk szürke ruhában, és igazából próbáljuk ugye túlélni a megpróbáltatásokat. Tehát azt mondanám, hogy lehet, hogy rásütjük a bélyeget, hogy vannak frigidek, de mi van akkor, hogyha mi is igazából valamilyen értelemben frigidek vagyunk?
De azért más az a szexualitás, amikor valaki tök jól el van, köszönni szépen, nem érdekli a téma, és egy teherrel vagy egy problémával kevesebb. Még irigyelni is lehet az illetőt. Igazából de más a frigiditás, amikor valaki óhajtja, és gerjed is, és hajszolja, és csak nem megy. Ahogyan a Mick Jagger, hogy próbálom, és csak nem tudok elélvezni. Tehát ez a frusztráló része a dolognak, és akik ezen dolgoznak, hogy megoldják a frigiditás problémájukat, azok általában ebben vannak. Igen, van-e olyan, akin te sem tudsz segíteni? Ez nem bélyegezzük meg őket, vagy ilyesmi, csak hogy ez egy kérdés, mert ez igazán érdekel engem. Van-e, létezik-e, vagy egyszerűen csak nem dolgozott eleget magán az illető? Igen, tehát hogy nem kell ezeken az embereken segíteni pont azért, mert nagyon sokszor pont az a probléma, tehát a legnagyobb problémája nem az, hogy ő nem tud a szexuális gyönyörszervében izgalmat, vagy akár tud izgalmat megélni, de nem tud mondjuk elélvezni, hanem az, hogy van egy hatalmas nagy hasadtság a fejben lévő elvárások és a testben lévő energiaállapot között. Tehát lehet, hogy én fejben eldöntöm, hogy de én már pedig el akarok élvezni, mert egyszerűen bizonyítanom kell, hogy én működök, én nő vagyok, én férfi vagyok. De mi lenne, ha pont ezt engednénk el? Pont azt, ahogy én úgy szoktam mondani, hogy te vágysz arra, hogy vágyjál. Hogy igazából nem a test vágyik, hanem az elme vágyik arra az állapotra, hogy amikor ittál egy marha jó sört, és azt mondod, hogy ez milyen jó volt, de hogy ma nincs itt az asztalodon, és mindent megteszel azért, hogy az ott legyen, de egyszerűen pont a módját nem tudod. Tehát igen, fejlesztéssel lehet, de pont a fejlesztésnek az első lépése az pont az, hogy engedd már el a ragaszkodásodat, engedd már el azt, hogy milyen elképzelésed van arról, hogy te hogyan fogsz majd orgazmust megélni. És csak először engedj meg gyönyört a testedben. Először csak élvezd a bableves kavargatást. És amikor ezt megtetted, amikor élvezed az illatokat, amikor minden nap megengedsz 10-15-20 percet arra nézve, hogy egyszerűen csak én is magad, ahogy neked jól esik, akkor egy ponton túl végre ellazul az ember, és az ellazultságban fog megtörténni az, amire nem is számítunk. Csak pont ez a probléma, hogy pont attól vágjuk el magunkat, ami az út lenne, mert mi már kitaláltuk, mi már előre elképzeltük, mi már elterveztük. Tehát akkor azt állítod, hogy a frigiditásnak, mint jelenségnek a mélyén az áll, vagy az húzódik, hogy az illetőnek a lénye nem eléggé érzéki, hanem egy absztrakt lénye van, absztrakt módon viszonyul a világhoz, a dolgokhoz, mint egy izotóniás sóoldatban ázó agy, amelyikből elektródák lógnak ki, és nem érzéki a lénye. És hogyha érzékivé tenné a lényét, és odafigyelne arra, hogyan a szél fújja az arcát, meg odafigyelne arra az illatokra, meg a színekre, meg a benyomásokra, meg a impulzusokra, meg mindazokra az érzésekre, amik éppen elöntik, amikor meglát egy arcot, vagy ilyesmi, és hogyha ezekhez közel tudna kerülni, akkor tudná áttörni önmagában azt a gátat, ami a frigiditását okozza. És ez a durva, hogy nem is áttörni, hanem egyszerűen csak megengedni, hogy megtörténjen vele. Mert pont ez a probléma, hogy valójában a gyönyörhöz befogadás kell, az átérzésnek a képessége. De egy feszült, összehúzódott, akaró testben vagyunk, akkor pont ez nem történik meg. Olyan, mint amikor a kezedbe fogod a vizet vagy a homokot, hogy te akarod birtokolni a vizet, de pont ezzel fogod eltávolítani magadtól, hogy görcsösen szorongsz és ragaszkodsz hozzá. Tehát olyan, amikor így pont azt a képességedet nem használod, amit itt kellene, hogy az ellazultságban, befogadásban, nyitottságban egyszerűen csak átitatom magam ezzel az erővel vagy energiával. Mert egyszerűen görcsösen, szorongva akarom, és ebben nem történik meg. Tehát ez egy módja vagy útja, de persze lehet más is, mert ahogy mondtad, hogy maga a frigiditás, igen, ez a mi szuverén részünk, hogy mi mennyire tudjuk elengedni magunkat. De lehet, hogy tényleg azért nem tudjuk elengedni magunkat, mert lehet, hogy mi képesek lennénk a befogadásra, de van egy olyan érzéketlen partnerünk,
aki egyszerűen nem tud úgy hozzánk érni, hogy ne kerüljünk bele a túlélésbe és a védekezésbe, és azt érezzük, hogy köszi szépen így, majd így holnap. Tehát, hogy ezek is döntések, hogy tudatára ébredjünk annak, hogy mondjuk, hogy a partnerünk, mondjuk ő nem egy érzéki karakter, és hogy tudjunk döntést hozni azzal kapcsolatban, hogy hogyan tudjuk őt bevezetni abba, hogy megértse a mi saját nyelvünket. Vagy, hogyha ő ebben nem akar partner lenni, akkor azt tudjuk mondani, hogy köszi, drága, most nem. A tantrikus szex az az orgazmus visszafékezésén alapul, mert ugye az az elmélete, hogy az orgazmusban az alany, az egyén, aki elélvez, energiát veszít. Hát általában ezért hajszolják az orgazmust, meg ezért szexelnek az emberek, hogy energiát veszítsenek. Mert feszíti őket az energia. Mert nem tudják levezetni az energiát, és az orgazmusban kivezetik magukból az energiát, és akkor végre nyugtuk van. El tudnak aludni, vagy tudnak koncentrálni valamire, amire amúgy nem tudtak, mert vibrált a figyelmük folyamatosan, és kicsit lelazulnak. De a tantrikus az visszaforgatja az energiát önmagába, használja ezt az energiát, és nem akar energiát veszíteni, mert az energia az ő belső motorjának a meghajtója. És ugye a tantrikus nem az orgazmusért szexel, hanem azért, hogy ezt az energiát körbeforgassa, járassa. Mit veszítenek az emberek az orgazmus provokálásával? Az orgazmus centrikus szexualitásukkal, aminek a célja az orgazmus, és aminek a zárlata az orgazmus. Tehát anélkül innen nem megyünk addig sehova, ameddig el nem élveztünk, oké? Tehát, hogy ez a hozzáállás, és ez a tantrikusok, azok ugye kikacagják az ilyet, és azt mondják, hogy semmit nem értesz, öreg. Ahonnan én nézem, még majom vagy. De hogy mi ez, amit most itt a kisember felkérdez, mert hogy én általában azt gondolom, hogy 100 emberből 99 nem tantrikus, és úgy amúgy szeretel élvezni, amúgy te meg azt mondod, hogy hajrá. De hogy akkor mégiscsak arról van szó, hogy a tantrikus szexben ez mégsem hasznos. Mégsem hasznosul az orgazmus. Tehát elsajátítjuk az orgazmust, elsajátítjuk az orgazmus képességét, a sokféle orgazmus képességét, az orgazmusok szivárványpalettáját, majd az egészet félredobjuk, és azt mondjuk, hogy nem kérem, mert valami jobbat tudok az energiával, amit az orgazmusom elvezetne a testemből. Igen, hogyha most megnézzük, itt az első, hogy igen, hogy mit a szándék, tehát hogy ugye alapvetően a tantra az egy spirituális út, aminek a célja az az, hogy nem az, hogy gyereket nemzünk, hiszen ugye azt mondja, hogy minek élvezzel és veszítsd el az energiádat, amikor nem is akarsz gyereket. Mi van akkor, hogyha nem dobod ki feleslegesen ezt a sok magot, hanem egyszerűen csak felvezeted és átitatod az egész lényedet egészen a legmagasabb tudatosságodig vele magadat. Tehát gyakorlatilag a tantrának ugye ez a célja, hogy megvilágosodjon az egyén a partnerével, vagy a partnere nélkül. Tehát ezt az energiát úgymond egy sokkal magasabb szolgálatba állítsa. Én azt mondom, hogy nekem is volt már olyan, hogy egyszerűen azt éreztem, hogy bármennyire is én is energia megtartó vagyok, de hogy vannak olyan helyzetek az életben, amikor azt érzem, hogy nekem is van, hogy le kellett vezetnem a feszültséget, mert azt éreztem, hogy másképp nem kitisztítani a testemből azt a valamit, ami ott van. De ez is egy tévhit, hogy azt gondoljuk, hogy maga az energiától akarunk megszabadulni. Egyrészt igen, van, hogy egyszerűen az energiától akarunk megszabadulni, mert azt érezzük, hogy egyszerűen ráléptek a lábujjunkra, mert amikor nagyon kicsi a kapacitásunk, az energia vagy gyönyör kapacitásunk, akkor persze, hogy az, amikor ez elkezd megnőni, tehát amikor már szinte így annyi krumpli van a spájzodban, hogy már dől ki a fala, akkor azt mondod, hogy úristen, ez egy krumpli cunami, én köszönöm szépen, ebből nem kérek. De abban a pillanatban, emlékszem, amikor energiatartó lettem, és
6 vagy 7 hónap után azt éreztem, hogy már belülről viszketek, hogy megőrülök, hogy annyira fel van halmozódva bennem az energia, hogy egyszerűen azt érzem, hogy olyan, mint hogyha elégnék benne. És hogy több hónapnak kellett eltelnie, hogy egyszerűen testem hozzászokjon ahhoz, mint ahogy az edzésnél, hogy először marha rossz, ugye, amikor izomlázad lesz, de hogyha dolgozol rajta, akkor x idő után azt érzed, hogy ja, már simán felemelem a 100 kilót is. Tehát én itt azt látom, hogy lehet a probléma az, hogy egyszerűen kicsi a kapacitásunk, mert arra vagyunk kondicionálva, hogy ilyen mini kisállatkaként, vagy alomállatkaként így végigtoljuk az életet, és persze, hogy minden az, ami lehet, hogy neked jó lehet, de mivel, hogy ismeretlen, ezért ugye veszélyes kategóriába tartozik, tehát rögtön bekapcsolja a túlélést. Aztán lehet ugye az is, hogy egyszerűen csak nem tanulta meg az ember áramoltatni az energiát önmagán belül, és ezáltal ugye nem is tudja, hogy milyen állapotokra lenne képes. Tehát egyszerűen csak szimplán ismerethiánya van azzal kapcsolatban, hogy igen, tök jó az én kis hamburgerem, de hogy nem tudom, hogy ezt lehetne akár egy ilyen Michelin-csillagos dologgá is tenni. Sőt, még a Michelin-csillagosból is lehet, hogy nem csak egy ekkora szelet kis desszertet kapnál, hanem lehet, hogy ott ilyen gyümölcsös tálként halmozódna a terítékeden. Tehát én azt gondolom, hogy nagyon fontos, hogy ne legyünk felsőbbrendűek az orgazmusunkkal kapcsolatban. Inkább csak legyen ez egy olyan lehetőség, hogy nem jobb, amikor van 100 millió eszközöd arra, hogy jól érezd magad. És aztán abból kiválasztod, hogy igen, ma úgy érzem, hogy ma el kell élveznem, mert nem tudtam jól szabályozni azokat a dolgokat, amik történtek velem, és lehet, hogy annyi a frusztrációs feszültség bennem, hogy több nehézséget okoznék azzal, hogyha nem élveznék el. De ez frusztrálja ám a csávókat is, hogyha egy nő azt mondja, hogy én most megőrizném az energiámat, de hát én meg szeretnélek elélveztetni, mert hát mégiscsak én vagyok a csávó, meg hát te mégiscsak úgymond vonzódsz hozzám, nem? És akkor hát de nem, mert én megtartanám az energiát. És gondolom, hogy a nőket is frusztrálja ugyanúgy, hogy hát én energia megtartó vagyok. Jó, de szeretném látni, hogy örömet szerzek neked. De hát én élvezem. Jó, de hát látni szeretném, hogy... Igen, de hidd el, hogy azt látja egy ember, amikor egy nő élvez. Tehát ebben teljesen biztos vagyok, hogy egyszerűen a másik, akár hogyha én benne vagyok egy szexben, hogy nem, ha valójában egy olyan gyönyörállapotot élek meg, nem fogja tudni megkülönböztetni, hogy éppen én milyen orgazmust élek meg. Hogy egyáltalán megéltem-e egy hüvei, vagy egy siklói orgazmust, vagy egyszerűen egy sejtorgazmuson van. Mert pont ez a lényege, hogy ez nem arról szól, hogyha nem élvezek el, akkor megint csak ez a fülem végén érzem az örömérzetet. Nem. Ott így felszabadul az energia, és egyszerűen örvényként így hullámzik a tér, a szoba, feláll a hátadon a szőr, mert egyszerűen annyira gyönyörteli. Tehát egy valójában energia megtartó nő, az nem alibiként használja az energia megtartását arra, hogy nem tud elélvezni, hanem pont ez a lényege, hogy egyszerűen olyan mély szexuális jelenlétben van, hogy egyszerűen a férfi hidd el, hogy kielégülve fogja érezni magát. Azt fogja mondani, hogy Atya Úristen, ez kurva jó volt. Csak ebből kell kilépnünk, hogy ez nem, megint csak nem ebből a vagylagosságból tekinteni erre, hogy van a mindent felemésztő csúcsorgazmus, és van a cuki gyönyörérzet az orrod hegyén, hanem az, hogy az egy vad áramlás. Nincs különbség. Nem fogsz tudni különbséget tenni, csak azt érzed, hogy olyan intenzitás van, vagy akár pont, hogy egy olyan csend van, hogy így megáll a tér, és lehet, hogy semmi nem történik, nincsen visítozás, nyögés, nem kopog át a szomszéd, de azt érzed, hogy Úristen, olyan mélységekbe zuhantam bele, hogy nem tudok mozdulni, mert egyszerűen nem bírnám már el a térnek azt az energiáját, hogyha itt mozdulnom kellene. Ugye nagyon sokszor a karezzát is ezzel keverik össze. Ugye a karezza az pont úgymond a szeretkezésnek a meditációja. De hogy nagyon sokszor, mint hogy az emberek azt gondolják, hogy a meditáció az valami nagyon relaxált, nyugis tér. Hát nem, a lófaszt. Egy valódi meditációban belül olyan tudatmódosult állapotok töltenek el, olyan mély intenzitásban vagyok, hogy nem merek mozdulni, mert azt érzem, hogy az egész mint egy ilyen szétrobban a tér. Csak olyan, mint hogyha erre nem lenne tudásunk, és ugye abból indulunk ki, hogy mi az, amit így egy hétköznapi állapotból megtapasztalunk. De persze most
megint csak nem arra akarok kiukadni, hogy ezek valami olyan állapotok legyenek, amire úgy gondolunk, hogy úristen, hát mi ezt soha nem fogjuk tudni megélni. Higgyétek el, hogy napi szinten tapasztalom azt, és látom, akik dolgoznak velem, vagy akik az egyesületünkben dolgoznak más emberekkel, egyszerűen ezek elérhetőek. Hát látom, amikor elkezdünk mondjuk egy szexuális önismereti csoportot, és akkor látom, ugye most is elkezdtünk egyet, és olyan cukik, amikor így mondom, hogy így, és lélegezz, és sóhajts, és akkor mindenki lapít. És amikor eljutunk, mit tudom én, a 6. hónapig, akkor már nem lehet leállítani őket. Tehát, hogy az, amikor egyszerűen engedélyt adunk arra, hogy felszabadulhatunk. De ehhez kell azon nagyon mély önfelhatalmazás, vagy megtestesülésre való élmény, vagy hit, hogy igen, ez a miénk lehet. Tehát ti itt nem kis emberek vagytok, akik ezt soha nem fogjátok megtapasztalni. Ez csak a ti döntésetek, és megint csak nem arról szól, hogy akkor akarattal, akkor én most elolvasom a könyvet, és akkor én most minden nap gyakorolni fogok. Emlékszem, hogy volt például nálam pont egy tantrikus férfi, nagyon-nagyon sok évvel ezelőtt, de ezt mindig elmesélem így sztoriként. Görcsösen ragaszkodott ahhoz, hogy ő úgy mondta, hogy ő nem energia megtartó, hanem ő orgazmus kontroll gyakorol, mert neki nagyon fontos, hogy ne legyen magömlése. Mert hogy ott ugye rengeteg energiát veszíthet. És láttam, hogy olyan görcsös volt, hogy egyszerűen nem tudott, tehát egyszerűen 60%-ig mentünk, és utána ugye nem mert belépni abba az intenzív térbe, mert azt éreztem, mert annyira görcsösen szorongott ebben az állapotban, hogy ő el fog élvezni, hogy igazából nem tudtuk megközelíteni még a gyönyörteli állapotokat se, mert egyszerűen erektáltan maradt, ott volt a 60%-ban, de nem mozdult semmi. Olyan volt, mint egy ilyen vihar előtti csend. És akkor azt mondtam, hogy figyelj babám, most elélvezel. Hogy elengedd azt a görcsödet, meg azt a bűntudatot, amivel pont az gátlott, hogy lehet, hogy nincsen magömlésed, de hogy orgazmus se élsz meg, az tuti. Tehát van az, amikor egyszerűen ezeket össze kell kapcsolnunk és kötnünk, és hogy meg kell engednünk azt, hogy van az, ami nem akarattal és vérverejtékkel történik, hanem egyszerűen csak azzal, hogy így átadjuk magunkat, és megengedjük, hogy az élet egyszerűen megteremti körénk a dolgokat. Meglepő, amit az erogén zónákról írsz. A lágyéki nemi szervet a férfiak elsődleges gyönyörzónájának sorolod, de a nők másodlagos gyönyörzónájának tekinted. Tehát konkrétan úgy fogalmazol, hogy a férfiak elsődleges gyönyörzónái azok a fizikailag elérhető belső nemi szervek, érzékeny részek, hímvessző, herezacskó, herék, prostata, és így tovább, míg a másodlagos a has felső része, szív, mellek, környéke, torok, és így tovább. Míg a nőnél az elsődleges erogén zónák azok a szívtájék, nyak, arcfülek, míg a másodlagos az a külső és belső nemi szervek, szeméremajkak, szeméremdom, csikló, belső szeméremajkak, hüvely, méhszáj, stb. Na most ez hogy van? Hogy lehet az, hogy a lágyéki nemi szervek a férfiaknál elsődleges besorolást kaptak, de a nőknél másodlagos besorolást kaptak? Hát mert valamit kell csinálni, valahogy meg kell írni egy könyvet. De lehet, hogy most kitépném már ezt a lapot. Mert hogy abból a nézőpontból, amit itt ecsetelgettünk, hogy mi az a kondíció, ami ráhelyeződik a nőkre és férfiakra, azt gondolom, hogy igen, ez sok nőre jellemző. És persze vannak, akikre nem. És vannak olyan férfiak, akikre nem. Mert lehet, hogy eljön hozzám egy férfi, és sokkal érzékenyebb mondjuk testi szinten, vagy energetikai szinten, mint mondjuk alapvetően ugye ezek a részei. De mégis azáltal, hogy férfiak és nők vagyunk, azáltal, hogy felveszünk szerepeket, azáltal, hogy évszázadokon, évezredeken keresztül követjük, hogy én férfi vagyok, én nő vagyok. Már ugye nem is lehet enélkül. Többször volt, hogy amikor átküldtem korrekcióra a könyvet, állandóan a korrektorom kijavította azt, hogy mindegyik nem. A mindegyik nem, mert mindig kijavította, hogy mindkettő nem. És mindig visszajavítottam, hogy nem. A mindegyik nemre gondolok, ami azt jelenti, hogy nem csak férfi és nő van, hanem hogy vannak más nemiségű emberek testben, annak ellenére, hogy nem beszélünk róla, vagy ők nem beszélnek erről nyilvánosság előtt. De ugyanígy van ezzel kapcsolatban is, hogy igen, hozzuk magunkkal ennek a kultúráját, hogy mi férfiak vagyunk, mi nők vagyunk, amit te is behoztál, hogy igen, ha férfi vagyok, akkor én baszógép vagyok, és ha én nő vagyok, akkor pedig egy intimitásra kész, nyitott valaki.
De hogy ez abból is jön, hogy mivel, hogy a gyerekeket, a fiúkat viszik harcolni, focizni, versenysportokra, a lányok meg simogatják egymást fésülgetik, babáznak. Tehát logikus, hogy nagy részt ezek a részeink fognak kifejlődni, ezek fogják megtanulni azt, hogy hogyan tudnak kapcsolódni a világhoz. De hogy ez általánosítás, és a könyvben is valamilyen módon általánosítás, de hogyha nem tudunk ide belépni, akkor nem kezdjük el ezeket letisztázni. De pont az a lényeg, és amiben bízok, hogy ez a könyv ez inkább egy nézőpontot, egy új fajta megközelítést behozó dolog, de nem a Bibliátok lesz, hanem legyen egyfajta inspiráció arra nézve, hogy hogyan tudjátok ti magatokat definiálni, és ti megtalálni ebben úgymond azt a spektrumot, aminek lehet, hogy egy pontján vagytok, de lehet, hogy már 5 év múlva, 10 év múlva máshol lesztek. Mint ahogy én is lehet, hogy valaha egy energetika érzéki típus voltam, de hogy simán beleférek most már abban mondjuk, hogy szexuális gyönyörtípusként definiáljam magam. Mert egyszerűen annyit dolgoztam ezzel, vagy olyan környezeti hatások értek, hogy egyszerűen kénytelen voltam, vagy egyszerűen csak szerettem volna kifejleszteni ezeket a minőségeimet. Tehát azt gondolom, hogy ez olyan, mint egy ilyen hatalmas nagy játszótér, amiben nem elvesznünk kell, vagy annak a félelmében lennünk, hogy Úristen, nem fogunk megfelelni, nem leszünk elegek, hanem egyszerűen belelépni abba a közös játékba, vagy akár abba az önmagunkkal való játékba, hogy merjünk kockáztatni, merjünk felfedezni, és ezen keresztül elkezdjük kitágítani a hitünket azzal kapcsolatban, amit gondoltunk eddig magunkról. És elkezdjünk oda eljutni, hogy mindig van lehetőség, mindig van energia a térben, mindig van valami, amin keresztül újabb és újabb dolgokhoz tudunk kapcsolódni. Szóval ez a könyv, ez tényleg azért született, azt mondom, hogy talán az én Bibliám, amit már szerintem rég meghaladtam, de hogy és lehet, hogy visszamentem majomba, már lehet, hogy ez egy haladás, hogy már tudok bonobó majom lenni, de hogy ez egy támpont, egy olyan valami, amihez képest meg tudjuk határozni magunkat. És pont ez a lényeg, hogy a testünk legyen a Bibliánk, a testünk legyen a templomunk, ami pillanatról pillanatra a légzésünkön keresztül változik, és formálódik, és alakul, mert hiszen tapasztalásra kész lények vagyunk. És ezáltal tudjuk valójában megélni az életnek a különböző minőségeit, és nem csak beleragadni egy sémába, vagy egy szokásba, hogy én ilyen vagyok, én homoszexuális vagyok, én ez vagyok, én az vagyok. Mert napi szinten tapasztalom, hogy ezek az emberek is kilépnek. Ugyanúgy, ahogy amikor eljött hozzám egy homoszexuális férfi, és azt mondta, hogy nagyon szeretne velem fejlesztést, mert úgy érzi, hogy ő igazából vonzódik a nőkhöz, de hogy egy olyan trauma élménye van, amin keresztül ő úgy érzi, hogy egyszerűen csak férfiakhoz tud kapcsolódni. És hogy éreztem rajta, hogy nem csak a feje mondja, mert hogy láttam azt, hogy egyszerűen az érintésemre mondjuk erekciója van. És valaki 40 pár évesen mondta azt, hogy hajlandó vagyok arra ránézni, hogy a homoszexualitásomon túl valami más is megjelent bennem kíváncsiság a nők felé. És hajlandó volt ez irányba lépni. Szóval azt gondolom, hogy... És hogy folytatódott a történet? Mert akkor most már hallanánk. Hát fejlesztettünk, na. Aha. És most már biszexuális. Nem tudom, mert most nem beszéltem vele már körülbelül 1,5 éve, de hogy elkezdett randizni egy nővel, illetve ugye véget ért egy férfival egy 20 nem tudom hány éven keresztül tartó kapcsolata. Tehát ő egyszerűen tett lépéseket, de azt, hogy most mi van vele, azt nem tudom. Ez csak egy példa arra, hogy nagyon szélsőséges helyzetekből, vagy amit hiszünk magunkról, hogy én ilyen vagyok, lehet valami nagyon máshova így átfordulni. Azt hiszem, hogy elég alaposan körbejártuk a témát. Hát én azzal a kérdéssel zárnám ezt a beszélgetést és könyvbemutatót, hogyha az élet egy aktus, akkor a halál az orgazmus. Az orgazmus, mint meditációs objektum, segíthet felkészülni a halálra? Erre van egy hölgy, most nem jut eszembe a neve, de sok-sok évvel ezelőtt írtak ki egy posztot, tehát én követtem ezt a hölgyet, és ő mindig ezzel foglalkozott, az orgazmikus halállal. És képzeljétek el, hogy kiírt egy posztot a Facebookra, és ő azt írta, hogy az orgazmikus életnek a következménye az orgazmikus halál. És képzeljétek el, hogy másnap reggel
halva találták, pont egy ilyen elvonuláson voltak. Tehát kiírta, tehát mint hogyha érezte volna, tehát semmi baja nem volt, de hogy azt mondták, hogy elaludt. És hogy én azt gondolom, hogy igen, hogy visszatérve Osónak az üzenetére, amihez nagyon tudok kapcsolódni, hogy igen, minél orgazmikusabban éltek, minél gyönyörteliben át tudjátok adni magatokat a felfedezésnek, a játéknak, annál könnyebben tudtok beengedni magatokba a halálnak az árnyékát, pont azért, mert nem azt fogjátok érezni, hogy valamit vesztetek vele. Mert pont abban a pillanatban, a halálban, amikor már mindent megéltetek, amikor minden mintázaton keresztül mentetek, akkor igazából el tudtok oda jutni, hogy valójában a halál az egy gyönyörteli élmény legyen. Vagy már a halál előtt eljutni odáig, hogy már olyan mélyen átadjátok magatokat a gyönyörnek, hogy már nincs minek meghalnia bennetek. Mert egyszerűen csak mindenek vagytok és semmik vagytok. Egyszerűen csak emberek vagytok. Nagyon szépen köszönöm, és nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Én is nagyon köszönöm, és köszönöm neked.